Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Hát nem tudom mennyire látszik, mert nyakamban van a kamera, de hát ez most nem a megúró, hanem az új Kawasaki KLE 500. És hát a topmotor Tatabánya jóvoltából alkalmam nyílik kipróbálni ezt a vadonatúj kalandmotort, és most szándékosan nem is tesztet mondtam, hiszen nincs is olyan tapasztalatom, hogy össze tudjam hasonlítani a konkurens motorokkal. A célom inkább az, hogy kimondottan terepen mennyire lenne számomra élhető és biztonságosan terelhető ez az egyébként majd 200 kg-os motorkerékpár. Nem egy ilyen teszt lesz, hanem inkább csak egy első benyomás, hogy mégis milyen, mert azért eljátszottam a gondolattal, mert ahogy azért látjátok, a megúrót is mostanában inkább csak ilyen offroad helyzetekbe, vagy szakaszokba használom, nagyon szeretek így kijönni. Igen, a kis klasszikus formájú megúróval nagyon szeretek kijönni terepre kirándulni, felfedezni, viszont annak a motorkerékpárnak megvannak a korlátai ezeken az utakon. Viszont azzal nagyon bátor vagyok, mert pehelykönnyű és rendkívül alacsony a súlypontja az ilyen túra vagy kalandmotorokhoz képest. Sokszor hozom fel azt is, hogy annak idején a vészromommal sok mindent nem mertem bevállalni terepen, annak nagy tömege, magassága, illetve a nyilvánvaló képességeim hiánya miatt. A Kawasaki KLE 500 súlyban valahol a régi DLM közelében van, de elvilegben nem éri el a 200 kg-ot, viszont ami miatt érdekes lett számomra, hogy erről teli talppal ér le mindkét lábam, ha nyeregben ülök. A fórumokban többen említik ezt negatívumként, vagyis inkább azt, hogy középen nem elég magas, és terepen be tud úgy rugózni, hogy esetleg odaveri az alját. Na, hát ha a megúrót eddig nem vertem oda, akkor szerintem ezt se fogom, bár utólag elnézve a felvételeket, volt, ahol 50 km/h fölött mentem terepen. A 21 szolos első kerekek és a hosszabb rugóút más élményt adott, mint a jelenlegi kicsike kis klasszikus motorom. Adta magát a nagyobb tempó. Én ezt nagyon tudnám élni. Nagyon tudnám élni. Jaj Istenem, most ezt elhoztam. Az a baj ilyenkor, hogy evés közben jön meg az étvágy. Nem hoztam csak egy kamerát, mert mondom, csak tényleg egy ilyen menetpróba, de hát itt a 6-ba vagyok. A megúróhoz képest nekem ez így tényleg nem húzom neki, de így pak, elkapcsolok egészen a 6-ig És megy. Én köztudottan nyugisan motorozok, így városban tök jól el voltam az 5. és 6. fokozattal, de egy dinamikus előzéshez, gyorsuláshoz persze illik visszaváltani, azonban ez egy vadonatúj motor, majd később meg is mutatom, hogy mennyire. Szóval nem akartam pörgetni. Egyébként 45 lóerő, 9000-es fordulaton. Meglepően jó ez a kis szélvédő. Ahonnan indultam, odáig úgy jöttem el, hogy még a sisakom sem volt ugye lezárva, nyitott sisakként volt beállítva, teljesen, nem azt mondom, hogy full szélmentes volt vele, de abszolút nem volt zavaró. Tehát nyilván a megúrónál ugye nincs nekem szélvédelem, nincs előtte semmi, ott azért gáz. Mondjuk azért, ha így kinézek, akkor úgy érzem. De hogy itt ülök mellett, mögötte az úgy tök jó, és én azt gondolom, hogy azokon az utakon, amerre én járok, azért ez sokkal élhetőbb lenne. Kis vagány, és egyébként nem érzem úgy nehéznek, vagy úgy nehezebbnek. Mivel a Szentgyörgy-pusztai gödrökkel teli, kemény murvás szakasz nem bizonytalanított el, nem éreztem annyira nehéznek a KLE-t, és kimondottan jól is éreztem magam a motoron, szóval azt találtam ki, hogy eljövök ide Nagytagyos puszta felé, ugyanoda, ahol a múlt héten a megúróval is voltam,
és bevállalom vele a lágyabb, homokosabb földutakat is, hiszen nekem ez lenne a lényeg, hogy mennyire tudom szabadon élvezni vele a terepet. Azokat a kalandokat, amelyek a videómban is vannak. Útkeresések, ismeretlen, érdekes helyek felfedezése és az ezzel járó esetleges eltévedések. Szóval ez nem egy hard endurozás, hanem inkább kényelmes terepmotorozás, és számomra ez akkor nyújt élményt, ha közben nem kell küzdenem a technikával. És kicsit talán óvatosnak tűnök, de sajnos tavaly egy betegség miatt 20 kg-ot fogytam, és azóta is csak 60 vagyok, és nem nagyon akar visszatérni belém a tömeg, ráadásul ekkora motoron sem ültem az elmúlt 16 esztendőben. Viszont jó volna a megúrónál egy kicsit terepképesebb, de nem túl nagy, kezelhető, és persze számomra is megfizethető másik motorkerékpár. Na, itt volt a dinnyés kúria. Hát nem kérdeztem meg, hogy mennyire lehet poros a motor, de mindegy, egy picit kimegyünk ide, hogy tudjak róla csinálni pár vágóképet. Természetes közegébe, ugye? Mondom, kijövök vele ide a határba. De jó porol mögöttem. Ugye azért ezen nem olyan gumi van, mint a megúrón. Gyerekek, a tempót is teljesen más lehet vele menni. Jó, tetszik. Hát lehet, hogy itt a fensíkon kellett volna megállnom, na mindegy, majd megfordulok. Bár ott se rossz. Azért nem megyek vele úgy, mert most ez nekem is új. Mondhatni, ekkora motor már rég volt velem, de azért meg vagyok vele. A baloldali markolaton azzal a vészleállító-szerű piros kapcsolóval lehetne kikapcsolni az ABS-t, ami terepen jól jön. Ilyen a megúrón sajnos nincs, pedig olykor jó volna például kicsit kormányozni a hátsó kerékkel is. Persze azt a motort már jobban érzem, ezen meg még inkább nem piszkálom. Viszont később már lehetőségként ez is ott lenne, ha esetleg váltanék. Jézusom, figyeljetek, mennyi őz! Figyeljetek! Remélem, hogy benne van. Ott porolnak. Az egy hatalmas őscsorda. Mondjuk jó lenne, ha nem támadnának meg. Ott meg a nyúl, ott fut a nyúl. Ez így elég durva. Azt a mindenit, gyerekek. Azért ezt így jól elkaptuk most. Hopp, csak itt elkanyarodik az út. Na jó van. Idáig követjük akkor őket. Azt a mindenit. Remélem, hogy látszik. Ó, gyerekek. Nagyon tetszik. A hosszú futom mindent elsimít. Két tenger duruzsol, porfelhő száll. Ez a gép minden úton magabiztosan áll. Ó, gyerekek, hát ez teljesen más vele ilyen helyen menni, mint a megúróval. Ugyanaz a földút, kétféle gép. A megúró mesegyel más az összkép. Majdnem 60-nal megyek. És most még szerintem óvatos vagyok, mert mert nekem is új. Na de nézzünk rá az adatokra, és közben mutatom a részleteket is. A gép szíve egy 450 köbcentis folyadékhűtéses soros kéthengeres motor, amelyhez 6 fokozatú csúszókuplungos váltó csatlakozik. Elől 21, hátul 17 szolos fűzött küllős kerekek vannak.
A hasmagasság gyári érték szerint 185 mm, és ezt az értéket amúgy mindkét kerék rugóútja meghaladja, így elviekben előfordulhat olyan helyzet is, hogy középen odavered. Azonban a tesztmotor a drágább SE verzió volt, ehhez pedig jár a robosztusabb alukartelvédő is. Elől 43 mm átmérőjű fordított villák vannak, 210 mm rugóúttal, hátul pedig 196 mm az, amit be tud ülni a motor. Elől és hátul is egy-egy féktárcsát kapunk 300, illetve 230 mm méretben, és mindkét nyereg két dugattyús. Az ABS ma már kötelező tartozik, azonban terepmotorhoz illően ez kikapcsolható. A menetkész tömeg 194 kg, az üzemanyagtartály pedig 16 literes. Az ülésmagasság 870 mm, de ez trükközve van, mert elől annyira elkarcsosodik nem csak az ülés, hanem a motor is, hogy egy átlagos 176 cm-es ember, mint amilyen én is vagyok, teli talppal tudja magát támasztani mindkét oldalon. Egyébként pedig ülve, utazós pozícióban megfelelően széles és kényelmes az ülés. Fenomenális, nekem nagyon tetszik. Hát tudom, nekem most itt az újdonság varázsa, meg úgy lenne igazi, hogy összehasonlítom valami mással, de hát momentán a megúróval tudom összehasonlítani, de hát ég és föld is. Hát nem tudom, én ezeket a helyeket szeretem, tényleg nem vadállat módjára, és az ilyen kirándulásokat, amiket én csinálok, eszméletlen jó, mert amúgy meg nem olyan nehéz, nem érzem olyan nagyon nehéznek. ...83 km van a motorba, és hát nem ismerem a menüjét, azt mondja, hogy van egy átlagsebesség, egy totál idő, amit mentünk, egy akufeszültség, egy fogyasztás, egy pillanatnyi, egy átlag fogyasztás, gyerekek 5,2 liter. Nem tudom, ugye előttem ezt a 83 km-t, tehát tesztelték a motorokat, nem tudom mennyire vigyáznak rá ilyenkor, de 5,2 liter az, ja, mondjuk a Fiatom. A kis Fiat 500-asom. Na, másik az mi lehet azzal ja, az meg a Trip komputer, ami itt van. Nem tudom egyébként mennyire látszik. Jó. Hát még 190 km-re van üzemanyag, de minket most nem érdekel. Melyiken hagyjuk. Ja, mindegy, legyen a átlagfogyasztás mondjuk. De tessék, itt van, már 60-nal megyünk, 6-ba vagyok, és a 3500-as fordulat, de teljesen jó. Tehát így megrántom, akkor megindul. Ja, és amúgy ez az elsőnek forgalomba helyezett Kawasaki KLE 500 az országban. Szóval ilyen szempontból ez egy különleges motor, úgyhogy ha eljöttök Tatabányára a top motorhoz kipróbálni, akkor ez a tény adhat némi pluszt annak, aki érzékeny az ilyesmire. Egyébként pedig a KLE 500 alapváltozata nem kerül sokkal többe, mint a megúrón volt, 2,5 millió forint az ára. Ezért viszont nem kapjuk meg a robosztus kartelvédőt, a fémbetétes kézvédőt, ezt a magasabb szélvédőt, a teljes LED csomagot, bár a fényszóró az alapmodellben is ledes, ezt a TFT kijelzőt se, helyette egy valamivel egyszerűbb LCD van, illetve mindössze egy viszonylag sötétebb, metálszürke színben elérhető. Ezért a drágább SE változatért
2.750.000 kell kicsengetni, de ha figyelembe vesszük az utólag felszerelhető kiegészítő kárát, akkor ez tűnik a jobb választásnak, ha te sem csak aszfalton szeretnéd használni. Ráadásul mindjárt 3 szín közül is választhatunk. Összefoglalva, a videóból azért érezhető, hogy nekem nem volt csalódás az új KLE 500, azokra a kis felfedező túrákra, amelyek során elhagyom az aszfaltot, nekem tökéletes opció lenne, ráadásul az átlagnál gyengébb fizikumommal is jól elboldogultam vele a terepen, és igazából számomra pont ez volt a legnagyobb kérdés. Magam mögött hagyom a város zaját, ahol az aszfalt ontja a forró szagát. Úgyhogy mielőtt visszavinném a Top Motorhoz a gépet, még elgurulok a legfőbb támogatómhoz, hogy lássam, ő vajon hogyan is viszonyulna egy esetleges motorcseréhez, ha meglátja az új Kawasaki KLE 500-at. Doktor, nem nézi meg? Jézusom, de szép! Hát én ebből csendben lesz. Hát nem a tiéd, vagy csak nem mondtad meg Andinak? Ja, még majd hazamegyek, meglepetésért. De ez kurva jól néz ki ez a gép. Két kerék, egy út, 1000 élmény. Melyik a nyerő, a döntés a tiéd?